Donaueschingen születés, még 2850 kilométer és szélütés. Mindegy, most még eredendően jó vagy, folydogál az életed, minden vagy egyszerre. A templom egere, a pláza cicája, a remény rabja, a birodalom lépegetője, a jövő kovácsa, amit csak akarnak tőled. Belövöd magad, de a sejtjeid visszalőnek. Amúgy vannak barátaid, de olyan egyedül vagy, mint a barátaid. Barát. Mérgez, ápol és elkapar. Ő ebbe szerelmes, ő meg abba, ő a félvilágot összebassza. Mind úgy tesz, mintha, de közben nem. Kb. Ebből áll az életed. Örök második vagy, a második leghosszabb, a második legbővizűbb. Kifolysz a fészekből, pont mire elég eleged van, fel is nősz annyira, hogy itt hagyhasd. Regensburg. Őt még úgy hagyod ott, mintha sose lettél volna benne. Tovább folysz, nem lépsz kétszer ugyanabba a folyóba. Hát ha örök szerelmed az a folyó, akkor sem. Linz. Megsimogatod, de nem jelent semmit. Átfolysz rajta, átfolyik rajtad. Bécs, az egy nagyobb falat, mondjuk ki tényleg felnőttél. Bécs egy fontosabb állomás. Te választod, hogy Bécsben folytatod, aztán örökre utána ezt választja minden molekulád. Megvan a meder, abból kilépni illetlenség. Folysz tovább. Az, hogy teljesen tovább léptél rajta, még nem azt jelenti, hogy tényleg. De hát egyik város sem tudott soha teljesen elhagyni. Pozsony. A szimpla német nyelvterületet kinőtted, most nyelveket tanulsz, kilépsz a komfortzónádból. Pozsony szinte észrevétlenül válik a részeddé. Itt jön egy kanyar, egy éles váltás. Nyugat-kelet, észak-dél. Azt hitted, de nem. Más jön, erre nem készültél fel te sem. Mondogatod magadnak, hogy azt mondják, ez a jó irány, de szerintem elbaszarintom, de szerintem elbaszarintom, de szerintem elbaszarintom. Megérkeztél, és nem mennél tovább, itt vagy Budapesten. Lenyugszol, lelassulsz, és kiszélesedsz. Ez vagy te mondod, és mindenki bekaphatja, ugye, akinek nem tetszik. De miért te tetszene? Piros vagy, ha izgulsz, fehér vagy, ha félsz, zöld vagy, ha hánysz, piros, fehér, zöld vagy, ha foci meccs van. Ragad meg a napot, de dobd el, ha forró. Itt szimpla lehetsz végre, egy áruhás zorró. Miért van mégis klausztrofóbiád Magyarországon? Duna, Duna, Duna. Csak minél gyorsabban kifoly innen. Megöl a diktadidaktika, de ha ordítod, sem értik, hogy hát te megpróbáltad. Megpróbáltál máshova születni, megpróbáltál mauliként életben maradni mindenféle vadonokban, de Tarzan kinéztek rád mindenütt. Rádül a szomorúság, a nosztalgia a valakiségbe. Te csak egyszerűen nem létezel máshol, te már bárhol máshol egy félig áteresztő tükör vagy csak, ami elromlott és most egészen átereszt. Ilyenek jutnak eszedbe, még kinkeservel, de mégis ott hagyod Magyarország területét. Meg kell komolyodnod, ez az új feladat, kifolytad magad. Országváltás, egy új vidék. Belgrádban megállapodsz és beállsz a célegyenesbe. Ami cél kunkori lesz, de még most azt hiszed, ez az. A vaskapun át, ott baj nem nagyon lehet. Neked készült, olyan jó, mesterséges, mint a mestereid, akik összevesznek rajtad. Egyszer Nílus lesz belőled, mondják. Nem, egyszer még Amazonas. Annyira jól csinálod. Te már pont elég komolyan veszed magad, most jön az, hogy ők is komolyan vegyenek téged. Még felgyűjtesz pár eret, patakot, folyót és csatornát, és hordalékot és terhet és traumát. Elviszel pár hajót, viszel halottakat, sodorsz élőket, úsznak benned, aztán megunnak. A halak nem, a halak hűségesek. Fogasnak minden, hogy jó vagy, vizának is, devizának is. Te is hűséges vagy, csak éppen nem hagyod magad, folyni kell. Aztán lerakod az összes hordalékod, álló vízé alakulsz. Lassítasz, megállsz, mozdulatlanul haladsz, észre sem veszed, mi van. Végül a legnagyobb nyugalommal, bölcsességgel és megbékéléssel belemlesz a Fekete-tengerbe. Köszönöm.